napot, Szánta úr! Egy kérdésre megállíthatjuk? Fake news sajtnak még mindig nem tudja. Miniszterelnökkel mikor beszélt utoljára? Fake news sajtnak nem nyilatkozom, még mindig felbejárok. Minden jót. Orbán Viktor évértékelő rendezvényt tart a Várkert bazárban. Mi arról kérdezzük az érkező vendégeket, hogy ennyi hatalomban eltöltött év után milyennek látják a miniszterelnököt. Annál mindenképpen jobb állapotban van, mint az ellenfelei. Kiváló állapotban van, és azt látom, hogy a fiatalok is nagy szeretettel fogadják, amikor fiatalok közé megy. Szellemileg, mentálisan, intellektuálisan úgy látom, hogy kiváló. Amit ön is láthatott, amikor Moszkvában az orosz elnökkel tárgyalt 5,5 órán keresztül, nem lehetett egy sima meccs. Politikailag teljesen jó állapotban, a legjobb állapotban. Én azt gondolom, hogy rendben van nagyon, tehát én azt látom, hogy minden a helyén van. Képzeld el, Berki Zsolt keresett, akar olyan találkozni, és el akarja mondani, hogy a Karácsonynak milyen, hogy úgy mondjam, bizniszei vannak a városban. Ez komoly. Nekem sokkal fontosabb Berki Zsolt. Mint Orbán Viktor? Azért fontosabb, mert ő a városháza táskás ember, a gyerekek. És hogyha egyszer megírnátok a tutit, az nagyon jó lenne. Milyen állapotban van a miniszterelnök? Ezt én nagyon jó állapotban vagyok. Mennyire friss? Hát de most nem látod, hogy milyen jól nézek ki? Nem én érekelek? Hát... Azon a kérdésünk, hogy miniszterelnöknek a személyiséget hogyan változtatta ön szerint? Egyáltalán változtatott-e rajta bármi? A legnagyobb probléma a Karigerivel van, mert nagyon szarul néz ki. Milyen szellemi állapotban a Fidesz? Szerintem nagyon frissek és fittek vagyunk, azt gondolom, hogy magas színvonalon toljuk. A politika hasonlít bizonyos értelemben a gazdasághoz, az üzleti szférához, a nagy cégeknek, és a Fidesz az egy nagy cégként is fölfogható, újra és újra meg kell újulnia. Én azt látom, hogy a Fidesz is, és személy szerint Orbán Viktorban is még mindig van megújulási tartalék, még mindig képes újat mondani, nem látom benne az elfáradásnak, a varástalanodásnak a jeleit. Miniszterelnökkel mikor beszélt utoljára? Múlt héten. Mindig inspiráló, mindig jó gondolatokkal lehet el, tehát hogy egész egyszerűen, ha még el is bizonytalanodnék, akkor is irányba tud tenni. Azon a kérdésem, hogy mikor beszélt utoljára a miniszterelnökkel? Megálltuk, akkor menjetek fel a járdára. Nem egyszerű az interjú készítés egyébként a miniszterelnök évértékelője előtt, ugyanis a vendégek itt sétálnak be az úttesten, a Várkert bazárba, az újságírókat viszont arra kéri Kubatov Gábor titkára, Kindlovics Máté vagy egyéb biztonsági emberek, hogy jöjjenek fel a járdára, és hogyha lemegyünk interjúzni az emberekkel, akkor rendszeresen oda jönnek, hogy de légy szíves, ne itt legyetek. Na most a járdáról azért viszonylag nehéz kérdezni. Azt szeretnék kérdezni, hogy tényleg hagyd álljunk már meg egy pillanatra. Jó, csak az államtitkár úr már megállt volna. Azt kértük, de mi miért nem jöhetünk itt, hogyha a vendégek itt sétálnak? Mert nagy tisztelettel megkértük önöket már vagy 10-szer. Menjenek fel a járdára. Értem, de hát csak nem tudunk interjút készíteni a vendégekkel. Mondta egyébként, hogy 20 éve ismeri, hogy ebben a 20 évben mennyire változott meg az ő személyisége. Pláne ugye amiatt már, hogy elég hosszú időt töltött a hatalomban. Szerintem egy elképesztően érett politikus lett belőle, tehát van helyenként szerencsém vele hosszan, akár négy szem közt is beszélgetni történelemről, politikáról, politikatörténetről, filozófiai kérdésekről, kultúráról, nagyon sok mindenről, és egészen elképesztő, ahogy ő a világot látja. Tehát biztos elfogult leszek, amikor azt mondom, hogy szerintem nincs ma a világnak 3 olyan vezető politikusa, aki ennyire összefüggéseiben látja az előttünk álló mondjuk 10-20-30-40 éves távlatban Magyarország, vagy akár az Európai Unió, vagy azon belül a nagy politika, a világpolitika alakulását. Nagyon régóta együtt dolgozunk, 98 óta, a legjobb erőben látom mentálisan is. Szerintem ugyanúgy lett, mint én. Én az elmúlt 40 évben nem változtam meg, a világ változott körülöttem. Pártok jöttek, mentek, megszűntek. Tehát ilyenkor mindig olyan rossz arra gondolni, hogy én változtam. Nem én változtam, nem. A pártok haltak ki mellőlem. Azon kevesek közé tartozik, aki egyik percre a másikra ki tud kapcsolni, és ugyanolyan civil, mint ön vagy én. Tehát valamilyen módon megtanult együtt élni a hatalommal. Szerintem nem torzult el. De hogy nem él vissza vele, nem fitoktatja mondjuk beszélgetésekben, hogy már pedig neki van igaza. Elképesztően udvarias, ezt ön is tudja. Tehát a miniszterelnökre jellemző elképesztően udvarias. Mindig mindenkivel szemben rendkívül udvarias. És az sem titok, hogy alig várja, hogy levehesse a nyakkendőt. Tehát szeret civilként kicsit lazábban öltözve közlekedni. Szerintem nem szállt a fejébe a dicsőség. Ez nem az a típus. Én sokszor vitáztam vele, és azt gondolom, hogy sokszor meg lehetett győzni. Kiváló vitapartner.
és nagyon nyitott mások véleményére. Egy ilyen nagy hatalmú embert szükségszerűen olyanok vesznek körül, akik egyetértenek vele, és akik lelkesen mondják, hogy főnök, fú, ma nagyon jó voltál főnök, ma piszkosul megmondtad főnök. Ez veszélyes. Ez van Orbánnál, nem? Tehát, hogy azért az ő... Mindenkinél megvan, egy városi polgármesternél is megvan, egy kórházigazgatónál is megvan, a pozícióban ez mindig megvan, és egy értékes tulajdonság, ha valaki képes, mint a bank a kamatot leszámítolni, és a környezetének a véleményét a reális értéken mérlegelni. Egyébként az köztudott, hogy egy nagyon szuggesszív személyiség. Egyik veszélye ő neki, hogy akkor is meggyőzi a környezetét, ha nincs igaza. Ez egy nehéz ügy, ez egy csapda, de azt látom, hogy még mindig képes korrigálni, még mindig képes fölmérni, hogy hopp, ezt nem jól gondoltam, itt változtatni kell. Telextől vagyunk, egyszer meg tudnánk állni egy percre? Nem szeret minket, hogy nem nyilatkozik? Magukat szeretem talán a legkevésbé. De miért? Mi a baj velünk? Hogy vannak. A Telex az a baj, hogy létezik? Istenem. Nem kormánypárt. Olvasók adták össze a pénzt. Igen, örülök. Ha ti viszont úgy gondoljátok, hogy fontos, hogy van Telex, akkor támogassátok a munkánkat, és iratkozzatok fel a csatornánkra is.